Nagy szeretettel köszöntöm az Őselemek sorozatnak a nézőit. Ebben az Őselemek sorozatban eddig vettük ugye az időforrást, aztán vettük a vízelemet, a tűzelemet, a levegőelemet, és még hátra van a földelem. Pontosabban még két dolog van hátra, mert a lélek is hátra van. A lélek is tartalmaz földelemet, és tartalmaz levegőelemet, és természetesen az összes, mind a négy elemet tartalmazza, hiszen lefele úgy működik a világ, hogy mondjuk az atomokban mind az elődök benne vannak, tehát van levegőelem, tűzelem, vízelem az atomokban. És tehát ez egy hidrogénatomra is igaz, hogy ezért kelti a hullámvilágot magából folyamatosan az idők végtelenjéig. Tehát azért sok milliárd éven keresztül létezik egy-egy atom, mert egy idővisszacsatolás működteti. Pontosan az az idővisszacsatolás, amit folyamatosan eldobálnak a kérdéssel foglalkozók, tehát a téridő szerkezetével foglalkozó fizikusok, rendszeresen eldobálják, mert az a rögeszme van a fejükben, hogy nem mehetek vissza megölni a saját nagymamámat. Na most én mindig szoktam nekik mondani, hogy de hát itt a milliómod másodpercnek és a milliómod részéről van szó, hogy tudnál te ennyi idő alatt ilyen cselekményeket végrehajtani? Tehát itt az idő szerkezetében van az idő visszacsatolás, és ez nem a történelem visszacsatolását jelenti, mert ezt is szokták mondani, hogy a történelem ismétli magát, meg ilyeneket szoktak mondani. De nem erről van itt szó, hanem csak arról, hogy egy önmagába visszaforduló időforrás létrehoz egy időhurkot, ez a végtelenségig ismétli magát, hiszen belerohan a saját múltjába, maga előtt látva a saját múltját, folyamatosan úgy tűnik neki, hogy ővel ez most történik, és látja maga előtt a régebbi ényét is, vagy zényeit, egy egész csomót. Ha van tudata egy ilyen forrásnak, akkor látja, mert hát szeme nincs neki. Ezek csak inkább hasonlatok arra, hogy megértessük azt, hogy is történik egy ilyen furcsa időben való léteztetés. Tehát minden, ami létezik a körülöttünk, ami megfogható, látható, meleg, hideg, tapintható, minden tartalmazza ezeket a dolgokat, és tehát ezeket az őselemeket, a tüzet és a vizet, de a levegőt is, hiszen ha már itt van a közelünkben, akkor mindenképpen a térben van. Tér nélkül létezni nem lehet, és az anyagi részecskék sem létezhetnek. Ez a következő nagy csoport a földelemek, a földelemnek a csoportja. A földelemet egyébként szokták két részre osztani, mondjuk keleten, Kínában lehet ezzel például találkozni, ahol még a fémfa kategória is létezik, ez az élettelen és az élő anyag kategóriája tulajdonképpen. Mink is megkülönböztetjük a szerves anyagot, meg a szervetlen anyagot. Tehát ez egy nagyon ősi megkülönböztetése, a fémfa megkülönböztetése ugyan ennek a valaminek, amit ma a korszerű tudományok használnak és alkalmaznak. Ez a furcsa korszerű tudomány már sok ezer éve az emberiség birtokában van, mert ez korszerű tudomány. Ma persze leszólják a mai tudományművelői, de ez ugyanolyan korszerű tudomány, mint a mai atomfizika, vagy a CERN-ben, amit csinálnak, ez ugyanolyan korszerű atomfizika, csak el kell oda jutni, hogy megértsük, hogy miket írnak le ezek a furcsaságok. A titkos tanításokból olvasnék azért egy parányi kis részletet azért, hogy ezt a dolgot megvilágítsam. Jázsnya Valkja, innen látszik, hogy én nem vagyok egy komoly hívője ennek a dolognak, tehát nem tudom fejből ezeket a neveket, mert a logikája érdekel, és nem a név furcsa kiejtése. Tehát Jázsnya Valkja szólt, ami az ég fölött van, és ami a föld alatt van, ami az ég és föld között van, amit múltnak, jelennek és jövőnek neveznek, mire van az rászőve hosszában és keresztben. Így szólt. Gárgi,
ami az ég fölött van, és ami a föld alatt van, ami az ég és a föld között van, amit múltnak, jelennek és jövőnek neveznek, az a térre van rászőve hosszában és keresztben. És akkor mire van a tér rászőve hosszában és keresztben? Így szólt. Ez az, Gárgi, amit a bölcspapok elmúlhatatlannak neveznek. Nem sűrű és nem ritka, nem rövid és nem hosszú, nem izzó és nem nedves, nem árnyas, nem sötét, nem szél és nem tér, nem kapcsolódik semmihez, nincs íze, nincs szaga, nincs szeme, nincs füle, nincs hangja, nincs gondolata, nincs heve, nincs lélegzete, nincs szája, nincs nagysága, nincs belseje és külseje, nem eszik semmit, és nem eszi senki. Tehát elmond valamit, és felsorolja, hogy mi nem. Hát ezek mind nem. Ezek mind ilyen általunk ismert tulajdonságok, de az elmúlhatatlan, az maga a teremtő. A teremtő, azt úgy hívják a földön kívüliek, hogy feneketlen kút. A feneketlen kútnak az az értelme, hogy amikor az univerzum téridejéből is kiugrunk, hát ezt csak a legfejlettebb technikák képesek véghez vinni, akkor, amikor onnan is kiugrunk, akkor még mindig nem hagytuk el teljesen a létezést, mert az anyában vagyunk olyankor. Az anya, az az ősteremtő, amiben keletkezett az Atya-Fiú Szentlélek rendszer. És ez az, ami fent tudja tartani. Ha az anyából kiemelnénk, akkor megszűnne, hiszen az anya geometriája már a kezdet-kezdetén hozzáadódott ehhez, és ezért ezt nem is lehet belőle kivenni, mert abban a pillanatban megszűnik a létezése. Tehát egy fénykvantumot nem lehet az anyán kívülre kivinni, mert nem fog létezni. Még a téridő sem fog létezni az anyán kívül. Mert ahhoz, hogy a téridő létezzen, az anyának a belső topográfiája, furcsa időszerkezete szükséges. Tehát az anya egy időrendszer, és ebben keletkezik a férfi típusú téridő és a női típusú anyag. Mert az az anyag, amit itt ma meg tudunk kopogtatni, tehát ez a könyv, ami előttem van, vagy a mikrofon, az anyagból van, és ez az anyag balos anyag, tehát balra csavarodnak benne a részecskék, balos anyag. Létezik jobbos anyag is, ez az antianyag. És létezik természetesen balos tér is, balos téridő is létezik, ez az antitér. Tehát létezik a párja még a mi téridőnknek, ez az antitér. A téridőt mindenki ismeri, hiszen azt a kedves hallgatók, vagy a nézők közül biztos, hogy mindenki látta, hogy a Mitsubishi ábrában 3 gyémánt van. Az a neve is, ugye, hogy 3 diamonds angolul, hogy 3 gyémánt. És ez a 3 gyémánt, ez nem más, mint a téridőnek a kinézése. Ez nem a szimbóluma, hanem a kinézése. Ez 3 téridő, egy tér és 2 hipertér. Mindegyik 2 a harmadiknak hipertér. Tehát akár melyiket veszem térnek, akkor a másik 2 hipertér. És az a nagyon érdekes, hogy ezek egymást tartják a létezésben. Tehát nem lehet elvenni az egyiket, vagy elvenni a másikat. Csak úgy mondanám a szkeptikusoknak, hogy ez egy 16 dimenziós téridő. Nem érdekes, hogy a neutron pont 16 dimenzióban lehet leírni matematikailag? A legegyszerűbb leírásban is 11 dimenziós. A 11 dimenziós éppen kielégíti a 2-s téridőnek a titkát. Tehát ott az 11 dimenziós. Hogy lehet valami 11 dimenziós, amikor még a 3-at, meg a 4-et sem értjük. A 4-et aztán már végleg nem értjük. Tehát hogy lehetne valami 11 dimenziós? Na ez az, ami még bonyolultabbá teszi ezt az egész gondolatmenetet, mert mondjuk egy hidrogénatom ebben a gondolatmenetben kb. 740 000 dimenziós. 740 000 dimenzió forrás létezik benne, úgy körülbelül egyszerre. Azért mondom, hogy körülbelül, mert ez fluktuál, ez hol több, egy kicsit, hol kevesebb, ahogy 10 000-eket ugrál az értéke, de úgy nagyjából átlagosan 740 000 forrás, 320 000 forrás pár kever benne. Ez egy darab hidrogénatom, vagy egy darab neutron. Az a nagyon érdekes, hogy a földelemnél sok érdekeset találtam. Például megtaláltam itt az Upanishadokban
a, a proton, elektron és a neutron leírását. Aztán megtaláltam a fénykvantumnak a leírását, máshol is megtaláltam, ajánlom azoknak, akik ebben nagyon mélyen szeretnének elmerülni, a Jakob Böhmének a könyveit. Nagyon nehéz lesz megérteni, de az internetre kitettem egy csomó anyagot, rá tetszik keresni arra, hogy terembura, és akkor ebben ott szépen le vannak írva ezek a dolgok. Részletesen, lépésről lépésre, tehát meg lehet ezeket érteni. És tényleg nagy titkoknak a feltárása van éppen folyamatban, mert hogy most már kezdjük érteni, hogy működik a világegyetem, és ez egyúttal mit is jelent. Azt is jelenti, hogy ez a görcsös kapaszkodás, amit az anyagba itt csinálunk, ez talán csökkenni fog. Egy kicsit tovább tudunk haladni ebből a görcsös kapaszkodásból, mert hiszen a rakétákkal, kémiai hajtású vagy másmilyen hasonló hajtású rakétákkal, atomrakétával sem lehet eljutni a világegyetem legközelebbi csillagához se. Tehát ez itt egy börtön. Nagyon jó ki van találva ez a börtön, mert az értelem az, ami a zárba illik, és az értelem az, ami kinyitja ezeket a vasajtókat. Csak az értelem. Itt nem lehet mással előbbre jutni. És ami fontos, ami nagyon-nagyon fontos, hogy ahhoz, hogy az értelem ilyen magas szinten tudjon működni, érzelem is kell, szeretet is kell hozzá. Nem lehet szeretet nélkül ridegen megcsinálni. Tessék nekem elhinni, hogy nem lehet. Akkor jön az embernek egy olyan lélekrezgése, amikor a megvilágosodás felé el tud indulni. A megvilágosodás az nem valami lámpa gyullad a feje tetején, hanem megérti az univerzum működését. És amikor megérti, akkor érdekes módon rögtön megszűnnek ezek a zárak. Tehát el tudja hagyni a testét, körbe tud nézni, el tud menni idegen bolygókra, és egy csomó olyan dolgot meg tud csinálni, beszélhet akár az Istennel is. És amikor beszél, akkor rájön, hogy ez nem egy bácsi, mert az emberek szeretnének ilyen bácsi isteneket csinálni maguknak. A régiek is, meg az újak is. Különösen a görögöknél nagy divat volt ez a bácsi típusú istenkép. Ezt a mi őseink is nevették. Tehát a szkitáknál jártak ilyen görög bölcselők, és akkor kérdezték tőlük a szkitáktól, hogy hát hogy képzelik ők az univerzumot, hogy hol van az Isten. Mert ugye a görögök úgy gondolták, hogy az Olimposz tetején az egy ilyen 3600 méter, mit tudom, mekkora magas hegy, a hegy az jó magas hegy, akkor a tetején jó magasan élnek ott fenn az istenek. Szóval valami ilyesmi volt. És utána elment a szkiták közé ez a tudós, akkor azt mondták neki, hogy mindenfelé, ott fönt, mindenfelé, ez mind Isten. Hát a görög nem értette, azt gondolta, hogy ezek buták, tehát ezek még ilyen valamilyen természeti népek, és még nem értik az igazi nagy dolgokat. Majd amikor eljutnak az Olimposzra, akkor majd megokosodnak. Pedig ha tényleg eltetszik gondolkodni rajta, akkor a keresztény vallások is azt mondják, hogy minden, ami lett, az igéből lett. János könyvet, tessék elolvasni. Minden, ami lett, az igéből lett. De mit jelent ez az ige? Ez az ige az, amiről én itt beszélek. Tehát ez folyamatosan az ige evolúciójáról szól, a 4 őselem evolúciójáról. És azt tetszik gondolni, hogy mit tudom én, nálunk ebben a nyugati kereszténységben ilyen nincsen, akkor tessék elmenni Szegedre, megnézni a szegedi dómot, és akkor ott az elején ki van téve, latinul, de ki van téve a tűz, víz, levegő, föld, a 4 őselemnek a szimbolikus jele, vagyis, hogy nagyon-nagyon pontosan ugyanarról beszél a nyugati kereszténység is, meg a keleti kereszténység is, csak egymást valamilyen oknál fogva elkezdték gyűlölni, szídni, pedig ugyanarról a valamiről beszéltek mindenki. Tehát teljesen mindegy, hogy a Földnek melyik részén. Az összes ősvallás, a nagy ősvallások mind arról beszélnek. Csak jobban el kell olvasni. Nagyon egyszerű gyűlölni, de én azt mondom, hogy a gyűlölettel senki nem fog a szeretet nélkül eljutni a megoldáshoz. Tessék végig gondolni. Ha én gyűlölök egy mohamedánt, akkor szanaszét lövöm, mert gyűlölöm. És ő meg engem lő szanaszét, mert ő gyűlöl engem. Így soha nem fogunk filozófiai magasságokba emelkedni. Pedig ha megnézzük, akkor bizony
A Szofi bölcseletben ugyanez megtalálható, amit itt most én olvastam, egy indiai bölcseletből. De ugyanezt meg tudom a keresztény Bibliából is ugyanúgy mutatni. Tehát ezek ugyanúgy megvannak az összes vallásokban. És megvan a mi népi hagyományunkban. És nagyon pontosan megtaláltam az Arvisúrában, a népi hagyományunkban megtaláltuk a téridőnek a nagyon pontos működését és leírását. Miért kell a téridő? Hát ha el akarjuk hagyni a Földet, amiről kezdtem beszélni egy űrhajóval, akkor először is téri űrhajóval nem lehet elhagyni a naprendszert. A téri űrhajó azt jelenti, hogy el kell hagyni hozzá magát a téridőt, hogy nagy távolságba, igazi nagy távolságba eljutassunk mondjuk a galaxis túloldalára. Ahhoz el kell tudni hagyni a téridőt. A téridőt hogy lehet elhagyni? Hát hiszen a téridő mindenhol van. Igen, és ezért beszéltem arról, hogy a téridő rétegezett, és a 16 dimenziós, 16 réteg, és a 16 réteg után van egy 17. és ez a 17. réteg, ez az üresség. Itt koron-fekete világ van, koron-fekete világ, semmilyen fény nincs, semmilyen anyag nincs, ez egy koron-fekete világ, és itt ebben a mélységben, ebben a furcsa, feneketlen mélységben egy saját térforrással kell rendelkeznünk, különben nem marad meg az anyag. Ugye mondtam, hogy itt nincs fényes anyag. Igen, nincs. Ha oda megyünk, akkor viszont vinni kell magunkkal egy saját téridőforrást. Tehát először is az űrhajózáshoz nem rakétákat kell majd fejleszteni, hanem egy saját térforrás generátort, amivel mindig tudunk előállítani saját térforrásokat, mert a saját térforrás nélkül nem is lehet ide ebbe a rétegbe eljutni. Amikor eljutottunk ebbe az Ahun nevezetű rétegbe, vagy nem tér nem idő rétegbe, így is nevezhetjük, akkor már ott nincs távolság és idő. Ott a legkisebb prüccintéssel a Holdon túl találjuk magunkat, tehát hogyha a saját térforrásunkat egy nagyon kicsit torzítjuk, és visszahozzuk, megint szinkronizáljuk magunkat ebbe a téridőbe, a 16 közül a miénkbe, akkor meglátjuk a Holdat esetleg az orrunk előtt egész közel, hiszen abba az irányba torzítottuk el a térforrásunkat. Na most mondjuk 3 ugrással, 3 ilyen néhány másodpercig tartó ugrással el lehet érni a Marsot. Vagyis egészen hihetetlen lehetőség nyílik az emberiség előtt, sok-sok szempontból. És tényleg azok az álmok, amiket forgattunk a fejünkbe az űrhajózással kapcsolatban, még fiatalon én is, meg mindenki más, aki ezzel foglalkozott, azokat a csodákat akkor meg is tudjuk élni, tehát a szó igaz értelmében. Na most azok az űrhajók nem a térben fognak közlekedni, de kell nekik egy téri hajtómű. Tehát azzal is foglalkozni kell, hogy egy olyan hajtóművet létrehozzunk, amihez lehetőleg nem kölenergia vagy térenergiával működik, mert mi is ez a térenergia? Egy hullámtér. Minden hullámtér együtt, ez az éter. Ezt hívják úgy, hogy éter. De ez nem rádióhullám. Nem rádióhullám. A rádióhullám az éternek egy speciális változata, válfaja, mert ott már elektromosra és mágneses hullámra bontjuk szét a mozgás következtében az éternek a komponenseit, de valójában az éter az se nem rádióhullám, se nem hanghullám vagy ehhez hasonló, hanem egy ma még alig vizsgált vagy alig ismert valami. Szidják, leszólják a szkeptikusok, mindent mondanak rá, de az éter ennek ellenére létezik makacsul, mondjuk a rádiósok még mindig azt mondják, hogy az éter hullámain akármit mondanak nekik, de nem ezért létezik az éter, mert a rádiósok fenntartják, hanem azért, mert a világegyetem egyik nagy lényege a hullám jelenség maga, amit a duális természetű anyag és hullám természet, az a duális természet, tehát hogy megfogható is, meg hullám is egyszerre. Ezt sehogy se értik erre. Készültek képletek, tessék eldobni, felejtsük el, mert ugyanilyen ekvivalencia képletek készültek, hogy amikor hullám nem tudjuk részecskének leírni, amikor részecske nem tudjuk hullámnak leírni, de ezeket el lehet dobni, mert nem ez a lényeg. Mind a kettő egyszerre. Na most, hogy lehet mind a kettő egyszerre? Ott mutattam egy téridő ábrát az előző részben, amikor úgy körbe-körbe másolódott a fénykvantum, és ugye miről szól ez a történet? Hogy egy önmagába visszacsatolt rendszer létrehoz egy
egy furcsa hullámvilágot, és ez a furcsa hullámvilág terjed, fénysebességgel terjed. Ez maga a dimenzió. A dimenzió azt jelenti magyarul, hogy kiterjedés. Így mondjuk magyarul, hogy kiterjedés. Kifelé terjed. A kifelé mindenfelé van. Igen, mert a fizikában tessék egy kicsit utána nézni, az idő az nem vektormennyiség, hanem skalármennyiség. Ez nagyon egyszerűen csak annyit jelent, hogy nincs neki iránya. Mindenfelé terjed. Aminek nincs iránya, az mindenfelé van. És ez a világegyetem egyik nagyon-nagyon fontos létezési tulajdonsága. Az információ abban tud terjedni az univerzumban, hogyha egy forrás mozog, akkor ez a mozgás, mint sűrűsödés, ritkulás, terjed tovább a hullámban. És ez a furcsa hangszerű moduláció, úgy is hívták az ókorban, ez a hangszerű moduláció, ez terjed. De ehhez nem kell levegő, már olyan értelemben nem kell hozzá levegő, amelyen itt van, mert ugye ez a hang, az én hangom a mikrofonig, az a levegőn keresztül terjed. Ehhez nem kell. Ez maga a hullámvilág is téridő jellegű, olyan hasonlít, mint a téridő. Az anyagi részecskékén azért nem egyszerű, mert ugye a téridőnek összesen 5 forrása van, pontosan van egy 6. is, ami a közepén pislog, ez egy női típusú, vagy víztípusú forrás a közepén, de egy neutron már sokkal bonyolultabb. A neutron világába, ha belenézünk, akkor mondjuk egy metszetet tudok erről mutatni. Ebben a metszetben egy ilyen furcsa kívül tükröző felületű valamiről van szó. Ott a közepén egy fénylő kis folt van, ott az elektron a neutron belsejében. Amikor a neutron keletkezik, mindig keletkezik. Tehát nincs olyan, hogy kész neutron, vagy kész proton, vagy kész elektron. Ilyen nem létezik a világegyetemben, az állandóan a keletkezés állapotában van, az idő maga keletkezteti. Az idő dinamikus. Ettől működik az egész világegyetem. Nincs olyan, hogy statikus, hogy kész, az Isten megteremtette a világot, és akkor kész van a világ. Ilyen nem létezik. Az Isten most is teremte a világot. Nagyon-nagyon sok szentkönyvben megtaláltam, hogy az Isten a világot állandóan teremti. Mindig, most is teremti. Tehát az elképzelés, hogy kész van, meg van teremtve a világ, és akkor most már milyen jó, ezt felejtsük el. Ugyanilyen butaság az ősrobbanás is. Mert az ősrobbanásnál anyagot akarnak, vagy preanyagot, anyag előtti valamilyen pionokat, vagy akármiket akarnak felrobbantani, őrült nagy detonációval, és azt mondják, hogy az elején még nem is igaz a fizika egyetlen törvénye sem, még a fénysebesség sem igaz. Hanem itt ezzel nem kell foglalkozni, az majd megoldja valaki helyettünk. De hát ez nincs, ez nem létezik. Olyan nincsen, hogy az anyag már készen van, a fény már készen van, már 25 milliárd fok meleg van, mert ilyen volt az ősrobbanási elméletben, hogy 25 milliárd fok meleg van. De mi a meleg? Hát az atomok kellenek, édesem. Ugye atomok kellenek, mert a meleg az nem más, mint az energiakülönbség, az elektronhéjak között ugrálnak át az elektronok, a különféle gerjesztettségi szinten lévő elektronok, és ezek sugározzák le, vagy nyelik el a nagy fehérből nyelik el a bizonyos frekvenciákat, vagyis hogy a fényt így gondolják, de nem. A fény egy önálló létező, és az anyag is egy önálló létező. Ebben a kis tartályban, amit az előbb mutattam, a belsejében fény van. És ezt már bizonyították, tehát ezt nem nekem kell bizonygatni, ennek már megcsinálták a bizonyítékait, aztán nem tudták hová tenni. Tehát az anyagi részecskék belül ilyen szerkezetűek, üregesek, fraktális szerkezetűek, egy ilyen fa-szerű furcsa világ van bennük, ami belülről a közepéből állandóan kifelé a felület felé keletkezik, és a felületnek egy bizonyos határánál elenyészik, szétmálik. Kívül van az aranygyapjú, a meséinkben ez az aranygyapjú, az anyagi részecskék felszíne, ez az aranygyapjú. Na most még maradt annyi időnk, hogy elmondjuk azt, hogy van még egy harmadik létező, amiben szintén van földtípusú, van földelem, tessék utána nézni az összes leírásokba, és akkor majd megtetszik találni. A lélek, a lelkek. Szintén az Ayurvédában, vagyis hogy a Védák könyvének az egyik könyvében nagyon szépen le van írva, hogy van a tűz és a víz, ez a két ősteremtő, ezek
létrehoznak egy hatszirmú virág, egy hatszirmú lótusz alakú valamit, hát ez az, amit mutattam, ez a téridő, az ott látszott is a képen, pontosan a közepén egy ilyen lótusz alakú forma keletkezik, de ez egy függvény, tehát ezt nem lerajzoltuk, ez egy függvény. És ebben a függvényben gyönyörűen látszik az, hogy miért mondták rá, hogy lótusz virág alakja van, mert olyan alakja van a metszetének. Na most ez a hatszirmú virág alakú lótusz, ez nem más, mint a téridő. A téridő született meg a két teremtő hatására először, ez a tűz és a víz volt, és akkor, amikor ezeknek a hatására létrejött a téridő, ebben keletkezik egy isteni lélek. Ebben a leírásban az Ahamkár. Az Ahamkár az az isteni lélek. Ez egy részecske. Ez egy részecske, ami majd létrehozza a fénykvantumokat, létrehozza az anyagi részecskéket és a lelkeket. A Sattva néven van ebben a leírásban a lélek. Most ez a lélek, ez egy borzasztóan bonyodalmas szerkezet. Az előbb mutatott anyagi részecske, az sehol nincsen ahhoz képest, amilyen bonyolult egy lélek. A lélek sokkal nagyobb. Szabad szemmel éppen a láthatóság határán van, mert kb. 1 mikron nagy egy lélek. Láttam már ilyet. Tehát nagyon, nagyon érdekes. Szabad szemmel is látható, egy porszemnyi, parányi valamiről van szó, de a fényt ad, akkor nagyon feltűnő, tud fényt adni, és akkor nagyon feltűnő, egy fénylő pont megy az ember előtt, nagyon izgalmasan néz ki, sőt, amikor komoly formában van, mondjuk egy nagy lélek, mert létezik ebből többféle méret, egy nagy lélek, akkor olyan majdnem cseresznyényi nagyságú fénykört hoz maga körül létre, ilyen aurát, nagyon szépen néz ki, egészen fantasztikus, és ez az a valami, ami az nagy lélek, ami elődje az emberi lelkeknek. Tehát az emberi lelkek is valamiből kiszakadnak. És ez az isteni lélek. Nem szabad összekeverni, mert összekeverték a szent lelket és a szent szelletet, vagy a szent szelet. Ez a téridő az a szent szél, az a hatszirmú virág. Ezt összekeverték, belekutyulták a szellet miatt belekotyulták, ez ilyen rosszul hangzik a fejekbe, és akkor belekotyulták a Szent Lélek nevet, pedig a Szent Lélek az nem ugyanaz. A Szent Léleknek is van transzcendens hullámvilága, vagyis, hogy az én lelkem állandóan sugároz engem. Nem csak a testiségemet sugározza, hanem a gondolataimat is sugározza, mindig sugároz. És a kedves nézőnek a lelke is sugározza. Tehát nem vagyunk kompaktak, nem vagyunk zártak, mint egy puderkompakt, vagy egy részecske, hanem nyitottak vagyunk, bár a részecskék is nyitottak, hiszen a hullámvilágot árasztják magukból. Nem elgörbítik a teret, hanem egy pontból születő teret generálnak, görbe teret generálnak. Ezek a görbe terek adódnak össze, és ezt érzékeljük, mint makrovilágban, mint tömeget, mint halmazt. Ugye? Együtt nézzük a nagy kupac anyagot, és akkor erre mondjuk azt, hogy már hogy anyag, mert az válik a láthatóvá, számunkra megfoghatóvá. De az anyag megfoghatósága is csak virtuális, hiszen időből áll. Az anyag is időből áll, a fénykvantumok is időből állnak, csak más-más struktúrái az időnek. És a lélek is csak időből áll. És ez a fajta fantasztikus dolog van bennünk itt a fejünk belsejében, a nyájában. Ez a nyája, ez egy kis 16 részből álló nokedli, olyan, mint az aranygaloska, tehát nokedlikből álló kupac. Ez egy ilyen nokedli alakú nokedlikből áll, és ezek mint hogyha össze lennének egymással gyömködve, és egy nokedli alakú, egy ilyen furcsa, hosszúkás alakú valami van a fejünkben, itt a talamusz közepén. Ez a talamusz maga, és ez egy 16 csatornás rendszer, ami működteti a mi harmadik dimenziós testünket. Tehát ez a lélek önálló létező. Tehát úgy is mondhatjuk, hogy te nem egy test vagy, hanem egy lélek vagy, aki működtet egy testet. De a lényeg a lélek belőled, és nem a test. És ez az, amit nagyon nem ért senki, hogy hová tegye. Tudniillik, mindenki fontos, hiszen egy muslica is fontos, vagy bármelyik része fontos a világegyetemnek, mert ő a saját szemszögéből gyűjti a világegyetemről a tudást. Mert a tudás a lényeg, nem a mellébeszélés a lényeg, hanem a tudás a lényeg. A tudás az pedig
nem más, mint a variációk és tapasztalatok összessége. És ez a valami, ez a legfontosabb. De arra kezdünk ma rájönni, hát hiszen az információtechnika nagyon erősen előre rohant az emberiség történetében, de ez nem az a fajta információ, ez ennél sokkal nagyobb. Ebben a létezés minden aspektusa, minden szemszögből benne van. Hihetetlen mennyiségű tudás, mert jelen van itt idegen bolygók civilizációnak a tudása a Földön. Hát hogy ne lenne jelen? Hiszen ez a fajta valami, amit mi itt megélünk, ez a környezetünkkel együtt jelenti a tudást a fejünkben. Tehát ha valaki azt hiszi, hogy a szürke állomány itt az agyába tartalmazza a tudást, és vele majd az meg fog halni, az nagyon kellemetlen tévedésbe fog esni, hiszen amikor meghal, ugye be van gyulladva, mert ezzel mindennek vége lesz. De nem lesz vége, hanem minden folytatódik tovább. Tovább gondolkodunk. Amikor itt ülök és gondolkodom, akkor teleírom ennek a stúdiónak a gerendáit a gondolataimmal, és ha valaki ugyanide le fog ülni, lehet, hogy megjelennek a fejébe ugyanezek a gondolatok, amiket én most gondolok, anélkül, hogy engem ismerne. Mert nem az a lényeg. Ezért vannak a szent helyek. Mert ott egy olyan nagy rezgésű, nagy volumenű ember gondolkodott, élt, ahová ha elmegyünk, ott ezt a rezgést föl tudjuk venni. Ezért vannak a szent helyek, és nem azért, mert szentelt vízzel kétszer meglocsolták, hanem azért, mert ott is az információ, a tudás a lényeg. Tudás nélkül semmit sem ér az egész világegyetem, ösztönlények lennénk tudás nélkül. Tudással, a tudásunkkal együtt tudunk mi igazán emberré válni. Nagyon fontos, hogy ezt megértsük. Nagyon szépen köszönöm a figyelmet, és talán még folytatjuk ezt a beszélgetést.